Sziasztok, sziasztok! Én Gábor vagyok, és üdvözlök mindenkit ismét a Star Wars Akadémia csatornán. Ma egy a legendákba tartozó, Yavin előtt nagyjából 4000 évvel használt hajót szeretnék nektek bemutatni, mely nem más, mint a Mandaloriak által gyártott Dawab vadászgép. Szerintem egy nagyon pofás és egyébként elég jól felszerelt kis géptípus volt a Dawab, szóval ha te is hasonlóan vélekedsz róla, akkor tarts velem ma is! A Dawab vadászgépeket a mandalóriak használták a mandalóri háborúk előtt, mely esemény nagyjából Yavin előtt 3976 és 3960 közé datálható. Gyártója nem más volt, mint a mandalóri neokeresztesek harci üzemei, melyek szerte a galaxisban a mandalóriak által uralt világokban voltak elhelyezve. Főbb termékeik ugye ez a vadászgép és a neokeresztesek páncélzata volt. A hajó egy kisebb 8,8 méter hosszú jármű, mely a vadászgépek közé sorolható. Így talán nem lep meg senkit, hogy főként harci célokra gyártották őket, és nagyjából arra is használták feltehetőleg. Nevét a végrehajtó és a kivégző szavak Mandoá megfelelőiből rakták össze, illetve azok alapján szerezték az inspirációt hozzá. Főbb feladataik közé pedig elsősorban a mandalóri zászlóshajók védelme volt sorolható az ellenséges támadások ellen. A vadász maga a megjelenését tekintve egészen különlegesnek tekinthető, két széles és hivalkodó szárnnyal rendelkezett, melyek közül a nagyobbik a felső egy úszó formájú volt, ami kinyúlt a fülke felett egészen a hajó orra előtti részig. A második szárny egy jóval kisebb darab volt, mely a hajó alján helyezkedett el, és egy közepes lézerágyú kapott rajta helyet egészen pontosan a végén. A személyzet, melyet 2 tag, egy pilóta és egy lövész alkotott, akik egymás mellett ültek, hála a hajó kialakításának szabadon képesek voltak látni a maguk előtt, felettük, illetve az oldalukon lévő teret, ezáltal könnyen tudták manőverezni az apró, de fürge járművet a csaták idején. A hajó légköri sebessége elérhette az 1100 km/h sebességet is, de ha ez nem lenne elég, akkor még ezen túl egy 2.0-ás osztályozású hiperhajtóművel is rendelkezett. Viszont ugye annak érdekében, hogy ezt a kisméretű testet mozgásban tudja tartani, és fürge is legyen a hajó, a rakterének minimálisra kellett csökkennie. Ennek okán a források szerint csak mindösszesen 40 kg tárolókapacitással rendelkezett a jármű. Igaz, érdemes figyelembe venni ebben az esetben azt is, hogy ez a 40 kg feltehetőleg a 2 pilóta egy heti ellátmányán túl számolandó. Tehát abban nincs benne az élelem, a víz és az oxigén. Persze ezen források sok esetben nem túl reálisak sajnos. Elképzelhető, hogy a méretek alapján valaki esetleg kevesli vagy éppen sokalja az elhangzott számokat. Szóval ezt a témát engedjük is el. A hajó tervezésekor viszont gondolniuk kellett a landolásra is, melyet végül úgy oldottak meg a mérnökök, hogy leszálláskor a szárnyak vízszintes irányba elforognak, hasonlatosan a B-szárnyú vadászok megoldásához. Felszálláskor pedig visszaállnak a repülési formába. A vadász dizájnja, illetve annak néhány eleme egyébként erős hasonlóságot mutat a Mélytil és a Ginivex osztályú vadászgépekhez, melyeket ugye a Klónok háborúja korszakból már ismerhetünk. Igaz, csak az utóbbi létezik a kánon szerint is. Érdekesség lehet a hajóval kapcsolatban még az is, hogy az alapjai a Core Galaxy Systems egyik vadászára épültek, melyek még a nagy Sith háborúk idején voltak használva. Ezeket aztán ugye a mandalóriak módosították, és végül aztán a neokeresztesek által kerültek tömeggyártásba. A történelem folyamán elsőnek komolyabban a peremvidéki hódítások alatt használták a Dawab vadászokat a mandalóri keresztesek. Azok, akik ezeket a gépeket használták, büszkék voltak rá, hogy ilyenben mehetnek küldetésre, és személyes dicsőségüknek érezték a vadászaik kiváló működését. Ennek okán az sem lehet meglepő, hogy töretlen lelkesedéssel fektették be az idejüket és a pénzüket a mandalóriak abba, hogy módosítsák és egyénileg testre szabják ezen vadászaikat. Ebből pedig egyenesen következik az is, hogy mire a neokeresztes elméletek terjedni kezdtek, addigra már ezek a hajók egészen egyedien néztek ki. Sok idősebb mandalóri elégedetlen volt a gyári felszereléssel, és ezért piszkálta fel a gépet. Sokan pedig azért, hogy még jobban illő legyen a megjelenése a személyiségükhöz. Lényegében ezek a vadászok voltak a Yavin előtti 4000-es évek körüli Pimp My Ride gépek. Ezen vadászok közül rengeteg harcolt a Wankói csatában, és később a Taris megszállásánál is. Végezetül egy dolog maradt csak le, az ára. Nos, újonnan egy ilyen vadászgép 150 000 kreditet kóstált, melynél valamivel olcsóbban, jó vétel esetén akár 80 000 kreditért is meg lehetett vásárolni használtan. Viszont nem vásárolhatta meg bárki, így csak hadászati céllal lettek értékesítve. Továbbá fontos infó lehet, hogy amennyire csak lehetett titokban hajtották végre a katonák a legtöbb módosítást, hogy a feljebb valóik azt ne vegyék észre.
Na, hölgyek és urak, ez lett volna eme remekbe szabott mandalóri vadász ismertetése. Remélem élveztétek és tetszett. Ha igen, akkor lőjétek szét a lézerágyúitokkal amolyan gyakorlásként a like gombot, iratkozzatok fel, és mehet a bombázó futam a csengőre is. Köszönöm a figyelmeteket, és külön köszönöm a Patreonjaimnak a szakadatlan támogatásukat és bizalmukat. Hamarosan ismét jelentkezem majd valami újabb, érdekes bemutatóval, de addig is, mint mindig, az erő kísérjen utatokon. Sziasztok!